Sziasztok! Megnézzük azt, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltak, miről nem beszél, mi az, amiről talán ő maga sem tud, és ezért nem tud róla beszélni, és aztán a végén, ahogy szoktam, a harmadik, ki nem mondott szerelmes érzések kártyájával megnézzük, hogy mi az, amit mégis elmondana, de nem teszi. Szóval 3 különböző pakliból nézzük, 3x3 lapot fogok kérni, és ebből nézzük meg azt, hogy mi az, amit jelenleg megtudhatunk róla, amit titkol. Tehát mi az, amiről nem beszél ez a személy, mit nem mond el, akire a néző gondol, mi az, amit nem mond el, mi az, amit nem mond el, és jó lenne, ha mi tudnánk. Ez volt az első, és megnézzük a másikból, hogy mi az, amit nem mond el. De jó lenne, hogyha a tisztánlátás érdekében mi tudnánk róla. Ez volt a második. És akkor a harmadikból pedig azt nézzük meg, hogy miről beszélne. Mi az, amit mondana, ha mondhatna, vagy képes volna rá, vagy egyáltalán a megértéshez jó lenne, ha tudnánk a különböző dolgok megértéséhez. No, akkor meg is vannak a lapok. Kicsit megizgatom, igen. És lássuk, az elsőből kijött a kardok királynője, a mágus és a kelyhek lovagja, aztán az érmék kettese, itt a 20-as karmalapja, ami a másikakban a végítélet napját jelenti, és ismét a kardok királynője itt. Nagyon erős itt ez az energia, a kardok királynője, kezdet és végnél is, és középen pedig ugye a karmalapja jött ki. Hát akkor erről a helyzetről azt gondolom, hogy ő neki egy olyan szituációban van, ami nem elkerülhető. Tehát semmiképp sem tudja kikerülni azt a helyzetet, amiben most van, mert lehetséges, hogy kerülte eddig, kerülte azt, hogy most mi legyen, kerülte azt, hogy ő döntéseket hozzon, ugye az érmék kettese az többnyire a döntésképtelenséget jelenti, illetve az egyensúlyba hozást, a dolgoknak azt a fajta kiegyenlítését, amitől aztán működőképessé válnak a dolgok, vagy az élet más területei. Na, azért érdekes például itt az, hogy a kardok királynőjével kezdünk és azzal végzünk, mert ez akár 2 különböző személy is lehet. Lehet az is, vagy pedig 2 különböző időszakban ugyanannak a személynek a megélése, mert ugye itt azt látjuk, hogy a kardok királynője egy trónon ül, és ott van a kezében a kard, és ott van előtte a virágcsokor, de mégiscsak ő trónol, mégiscsak ő az, aki megmondja a tutit, akinek nem lehet ellent mondani, aki mindent is tud a világról, és mindennek úgy kell lennie, ahogyan azt ő kigondolja. És ez a kardok királynője, ez viszont lehet, hogy egy ilyen, az a fajta kardok királynője, akire szokták mondani, hogy ő a jég királynő, de ő még egyenrangú ehhez képest. Ő már fölülről néz rá valakire, ő már ilyen uralkodónői minőségében néz le a kardok a többi emberre, beleértve ezt a személyt is. A másik az még egyenrangú. Ez lehetséges például, hogy egy személynek ugyanaz a megnyilvánulása különböző időpontokban. Tehát lehet, hogy régen van neki olyan, kezdem előről.
Tehát lehet, hogy van egy személy az életében, aki régen olyan minőségben volt Kardok királynője, hogy okos, jól látta a dolgokat, értette, megértette, átlátta a világ dolgait, és ott ő bár kicsit távolságtartóan, bár kicsit ridegen, bár kicsit visszahúzódóan, de mégis egyenrangúan volt vele. És lehet, hogy akkor mondjuk könnyebben tudta volna ez a személy, akire gondolsz, átalakítani a dolgokat, megváltoztatni, vagy megpróbálta esetleg. Ez most olyan nekem, mint hogyha egy történetmesélés, tehát egy történetet látnék itt, és próbálta ő lovagként, Kályhák lovagjaként itt levenni a lábáról ezt a Kardok királynőjét, és bevetett hozzá mindenféle idézőjeles mágiát, mindenféle varázslatot, hogy őt elvarázsolja, de hát egy lovag az nem bírja egy királynővel, tehát hogy így az nem ugyanaz. A Kardok királynője meg amúgy is átlát mindent, átlát a szitán, és ő rögtön felfedezi, hogy ja, hogy ez csak egy Kályhák lovagja, egy ilyen udvarlós kis lovagocska, aki nem akar tőlem semmi komolyat, és hiába csinálja itt a varázslatait, ő engem nem tud eltéríteni attól az álláspontomtól, amit én eddig is képviseltem, tehát, hogy én miért vagyok jégkirálynő, miért vagyok távolságtartó, tehát nem tudta úgymond a szívét meglágyítani, ez a Kályhák lovagja, és lehet, hogy ez a bizonytalanság benne, ebben a személyben, akiről itt szó van, ez a bizonytalanság nyilvánul meg itt az érmék kettesében, hogy ő próbálta egyensúlyba hozni itt a dolgokat, saját maga, mint Kályhák lovagja és a Kardok királynője között, de valahogy ez nem sikerült neki. Talán pontosan itt ez a karma lapja középen, ez mutatja azt, hogy neki kellett volna ebben előbbre lépnie, ez lett volna a karmikus feladata, illetve még mindig ez a karmikus feladata, és most éppen ezzel küzd. Ez a lap szokta nekem mutatni valójában azt, hogy mi az, amivel ő küzd. És olyan, mintha ő nem boldogulna ezzel a feladattal, mert ő még mindig csak lovag. Ő nem nőtt fel a királynőhöz. Hiába kapta meg ezt a lehetőséget, hogy ő mágusként képes legyen varázsolni, ő nem nőtt fel ehhez a feladathoz, talán pontosan azért, mert hogy itt megpróbál továbbra is zsonglőrködni, nem akart beleállni a mélyebb dolgokba, a nehezebbekbe, nem akarta azt megérteni, hogy ő neki döntenie kell, választania kell. Például, amikor egy férfi, vagy még csak fiú, tehát már ilyen kamasz fiú, akkor ha nem tanítja meg az édesapja, hogy hogyan kell egy felnőtt férfinak viselkedni, akkor ő bizony utána is ezt a kamasz fiú szerepet játsza. Manapság, amikor nagyon dívik a mama hotel, akkor a mamák is ludasak abban, hogy a kamasz majd később a felnőtt gyermekükből, fiúgyermekükből, és a lányok is természetesen nem hajlandók bevállalni ezt a döntést, mert már ott van, hogy mi majd megvédjük őt, majd mi gondoskodunk róla, és egyszerűen a szülők többsége hát sajnálja a gyerekét, azt hiszi, hogy ez a szeretet, de nem. A szeretet az, amikor megtanítom élni a gyermekemet. Nem az a szeretet, hogy én
tyúkonyóként élete végéig pátyolgatom, hanem megtanítom élni. Mert amikor nem tanítom meg élni, akkor olyan fiatal ember, később középkorú ember lesz, férfi, nő, mindegy, lesz belőle, aki döntésképtelen, aki nem mer változtatni, nem mer beleállni abba, hogy ő felnőjön egy királyhoz vagy egy királynőhöz, hanem megmarad a kis lovagocska energiában, ami már jóval több, mint egy apród, de mégsem mer beleállni, mert sosem volt rákényszerítve. És itt nagyon fontos elmondani, hogy tulajdonképpen ez a rákényszerítés, ez egy szükségszerű dolog, még akkor is, hogyha ez ilyen nagyon nem jól hangzik, a karma is kényszerít. Tehát ha magunkat, vagy hát mi szülőként próbáljuk meg a gyermekünket rákényszeríteni, az sokkal finomabb megoldás, mint hogy megvárjuk, hogy a karma kényszerítse őt erre. Mert itt az látszik már, hogy most egy olyan állapot van, már olyan szituáció van, hogy a karma azért kényszeríti, mert időközben ez a kardok királynője fölnőtt igazi uralkodóvá. Itt még ő csak finom volt, még ő próbált alkalmazkodni a lovakhoz, még próbált egyenrangúként megmutatkozni, de itt már ő fölült a trónjára, és innentől kezdve még nehezebb őt megközelíteni. Úgyhogy amiről itt szól, amit nem mond el, mert valószínűleg nincs is ennek tudatában az, hogy ő elszalasztotta a lehetőséget, amikor még egyenrangúként tudott volna kapcsolódni ehhez a kardok királynőjéhez, aki lehetsz te, de lehet bárki más is. És akkor még ott csak ezt a udvarló kis lovagot játszotta el, mert nem mert beleállni a döntésekbe, nem merte kiegyenlíteni azokat a nehézségeket, amik szembe jöttek vele, nem mert változtatni, és nem mert nehézségeket felvállalni, és ezért oda jutott, hogy most aztán sokkal nehezebb helyzetben van, mint amikor elindult, és sokkal nehezebb döntéseket kellene meghoznia, mint korábban bármikor kellett volna, és ezt nem is tudja elmondani, mert csak szerintem most ő pontosan egy olyan, úgy éli meg ezt, hogy ő kétségbe van esve, mert nem tanult meg dönteni, nem tanult meg változtatni, most meg itt kényszeríti a karma őt arra, hogy döntsél és változtassál, és ameddig lehet, húzza az időt. Az asztrológiában a karma ura az a Szaturnusz, de a Szaturnusz az, aki az időt is uralja, és a Szaturnusz a határnak az őrzője, tehát, hogy ő szabja a határt. Hogy meddig mehetünk el, azt is, hogy meddig húzhatjuk az időt, húzhatjuk sokáig, de ő szabja meg azt is, hogy meddig. És itt úgy látom, hogy ez a személy pontosan arra játszik, hogy ameddig lehet, kihúzom. Ameddig lehet, addig én nem döntök. Ameddig lehet, addig én játszadozok a karma urával, de azt azért jó, hogyha tudjuk, hogy azokkal az égi energiákkal játszadozni, várni, kivárni nem jó, mert abból mi isszuk meg a levét, és ez mindenre érvényes. Tehát ez az önmunkára is ugyanígy érvényes, mert ez is egy önmunka, tulajdonképpen, hogy neki meg kellene tanulni dönteni, ez ugyanolyan önmunka, mint bárki másnak, akinek dolga van lenne vele, ugyanazt viszi véghez, illetve nem viszi véghez, hanem kivárásra játszik, és mint mondtam, a karma urával játszani, hát nem tanácsos, mert ő nagyon be tud durvulni, mint ahogy itt is látszik már, hogy közben a másik személy felnőtt, közben a másik személy uralja az életét, és
és nem olyan könnyű már a helyzet, mint volt. Hát most ez az, amit ő nem mond el, és akkor megnézzük ezt a másik 3 lapot, hogy mi az, amit egyébként meg elmondana, hogyha lehetősége lenne rá. Az első lap arról beszél, hogy a gondolataiban ő másképp képzelte el a dolgok alakulását, egészen mást gondolt arról, hogy mi hogyan fog alakulni. Ez visszaigazolja azt, amit az előbb mondtam, hogy ő abban reménykedett, hogy majd itt úgy alakulnak a dolgok, hogy maguktól megoldódik, és neki nem kell ezért semmit sem tenni. És a második kártya szerint azt mondja, hogy ez egy nagyon nehéz lecke a számára, olyan, mint hogyha mázsás kövek lennének rajta, nyomnák, hát de ez teljesen egyértelmű az alapján, amit az előbb elmondtam, hogy ő ezt így éli meg, hogy mázsás kövek nyomják a vállát, ne dönteni kellene, változtatni kellene, de ő erre pillanatnyilag nincsen felkészülve, még nem tudja azt bevállalni, hogy ő ezt megtegye, amire szükség van. És itt azt mondja a következő, hogy amit pont mondtam, hogy még várnunk kell egy kicsit, nem jött még el az idő, hát lehet, hogy téged is várakoztat, azért, mert ő maga nem tud dönteni, nem tudja megváltoztatni a saját nézőpontját, a saját álláspontját, és emiatt van az, hogy ő itt van. Legalábbis így gondolja, ezt mondaná el neked, és én itt azt javaslom, hogyha ez egy akármilyen kapcsolat, akkor biztos, hogy van energetikai kapcsolódás kettőtök között, és ha mindenképpen szeretnél segíteni rajta, akkor azon túl, hogy nézed ezt a videót, és tudod, hogy mi áll a háttérben, te magad is állj neki ugyanennek. Ugyanis biztos, hogy minden egyes kapcsolat azért jön az életünkbe, hogy megmutassa, hogy nekünk mi dolgunk van. És ha mi megtudjuk azt, hogy a másik személynek mi dolga van, lehet, hogy neki 70% vagy 80%-os mértékben van ezzel dolga, nekünk meg csak 20-szal, akkor is nekünk is ott van az a 20. És hogyha mi azzal a 20-at megoldjuk, akkor ezt ő érezni fogja, tudni fogja az irányt. Tehát egyfajta fénysugárral megvilágított utat mutattunk neki, hogy mit csináljon, hogy hogyan lehet megoldani azt a problémát. És nem úgy mondjuk, vagy nem úgy tudunk segíteni rajta, hogy mondjuk azt, hogy mit kell neki csinálnia. Hát azt egyikünk sem szereti, hogyha meg akarják mondani, főleg felnőttként, hogy mit csináljunk, ezért ezt nem szokott eredményre vezetni ez a fajta segítség. Sokkal inkább segítség a példamutatás, és én erre biztatnék mindenkit, aki itt van, és megnézi ezt a videót, ezeket, mindegyiket, mert azért csinálom, hogy amit itt elmondok, az alapján remélhetőleg ti saját magatok meg tudjátok oldani a problémát, és így meg tudjátok mutatni a másiknak is, hogy ő hogyan tudna segíteni magán. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót is. Remélem, hogy hasznos dolgokat tudok ebben átadni. Itt megint úgy látom, hogy ez nagyon egy gondolat, méghozzá a karma feloldásának a gondolata köré formálódott, és itt nagyon is összhangban voltak a lapok, minden egyes lap nagyon-nagyon ezt írta le. Úgyhogy remélem, hogy ezzel tudtam, vagy tudok segíteni. Ha ez bármilyen módon díjazni szeretnétek, azt, hogy én ezzel időt töltök el, akkor kérlek, lájkoljátok, vagy írjátok meg kommentben, vagy bármilyen interakcióban, ha feliratkozással is jelezhetitek, ha még nem vagytok feliratkozva, hogy ez nektek
jó volt, vagy tetszett, és ez nekem sokat számít. Ha úgy gondoljátok, hogy beszéljünk a ti saját dolgaitokról, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, az e-mailes elérhetőségen tudtok keresni. A tagságot is figyelmetekbe ajánlom, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!